Hello mindenkinek és üdv újra a csatornán! A mai videóban megunboxingolunk egy igazán különleges, már abszolút karácsonyi hangulatú ajándékcsomagot, amit a Lástól kaptam a Lás karácsonyi eseményén. Ez egy igen masszív, rendkívül gyönyörű és lenyűgöző ajándék. Tényleg a Two Turtle Doves nevet viseli, ami azt jelenti, hogy két gerlice, két vadgalamb. Talán így lehetne ezt lefordítani, és a csomagoláson meg is jelenik a két kis galamb. Nos, ez a téli kollekció része, illetve hát nyilván ez már egy karácsonyi vonal, tehát ez így karácsonyi ajándéknak szerintem a leggyönyörűbbek egyike lehet. Nem is húznám tovább a szót, mert a videó végén még szeretnék nektek különleges Lush mink termékeket is mutatni, úgyhogy én megfogom ezt a gyönyörű zöld szalagot, és kinyitom ezt a szép ajándékcsomagot. Aha, van itt még egy csomó, amin át kell verekednem magam. Ezt látjátok? Wow! Ahogy felemeltem a kupakot, aj, Istenem, de szép és ötletes. Hát erre egyáltalán nem számítottam, hogy ilyen aranyos kis figurák, azaz a kis gerlicék, illetve a szívecskék fognak itt lobni. Hasonló, mint a kisbabák ágya fölött az altató kis játékok. Na hát, ez nagyon jó pofa. Ó, itt beakadt egy szívecske. Na, itt teljes az összkép. Nézzétek, mekkora ötlet! Rendkívül jó pofa és nagyon aranyos. És akkor ami itt van benne, az egyelőre egy adagnyi kis habkukac. Ezt mindjárt itt eltávolítom. Aztán felfedezzük, hogy mi is van itt a kis kukacok mélyén. Többi kevésbé sikerült eltávolítanom, de azért van itt még bőven, de nem szeretném húzni az időt. Viszont a téli kollekcióról nekem van egy kis füzetem, és ebből fogok puskázni, hiszen magán ezen az ajándék csomagon nincs feltüntetve, hogy ugye miből áll ez a kis szett, úgyhogy nekem is puskáznom kell, hogy pontosan meg tudjam mondani a termékeknek a nevét, de az biztos, hogy ez az ajándék már kinyitásában is egy nagyon kis mókás dolog, és aztán még akkor nem is beszéltünk a beltartalomról. Na, kezdjük is itt ezzel a piros kis cipővel, ami ha jól emlékszem, akkor egy kis újdonság lesz, méghozzá egy habfürdő. Így is van, ez a Ruby Red Slippers nevű habfürdő, ami természetesen tele van borítva piros csillámporral, és én erre emlékszem, amikor a gyárban jártam, hogy láttam ennek a formáját, és láttam is, ahogy készítették ezeket a habfürdőket az ott dolgozók. Oda kell morzsolgatni a folyóvíz alá, és akkor egy óriási habot tud kreálni. Ebben a nagyon különleges édeskés... Áj, Istenem! Illatvilágban! A következő a dobozban az a Bubbly nevű tusfürdőgél, és én ezzel sajnos korábban még nem találkoztam magával ezzel a nevű termékkel. Nagyon érdekes az illata. Kicsit rágós, kicsit olyan grapefruit beütése van, de mindjárt meg is nézem az összetevőkben, hogy jól érzem én-e. Citromos, narancsos vonal inkább. Aha, fresh grape juice. Akkor nagyjából be tudtam lőni így illat alapján a világát ennek a kis tusfürdőnek, és azt imádom a legjobban, hogy rá van írva how to use, és ide az a szöveg van írva, hogy ha tényleg nem tudod, hogy hogyan, akkor azt javasoljuk, hogy találj valakit, aki igazán tudja, hogy hogyan kell, és invitáld meg egy közös fürdőzésre, hogy bemutassa neked. Ez nagyon vicces, mert tényleg néha aztán néhány márkának a termékénél ez a hogyan használd, vízezd be a bőrödet, majd pedig egy kis mennyiséget nyom ki, és kezd el... Vicc. Szóval ez egy nagyon jó kis szarkasztikus hozzáállás az ilyen jellegű megmagyarázásokra, hogy hogyan kell egy tusfürdőt használni. Hát ez már régen rossz, hogyha valaki nem tudja, de nagyon vicces számomra, hogy a Lás ezt ilyen poénra veszi, és van benne egy kis játékosság, hogy hát invitálj oda valakit, hogy meg tudja mutatni. Nem tudom, nekem ez nagyon tetszik, és minden alkalommal nagyon jót nevetgélek itt rajta, amikor egy lástus fürdőt használok. A következő a dobozban az a Mistletoe nevű fürdőbomba, és hát ennek az illatát nem hiszem, hogy be fogom tudni kategorizálni, szóval megnézem a kis
füzetembe. A mámorító jázmin és a vetiver mesébe illő romantikus fürdőt varázsol a kádba. Uh-huh. Tehát ezek a főbb összetevők, és már színvilágban is egyébként nagyon kis mesésen néz ki ez a baba pink, illetve ez a világosabb türkiz vonal, tényleg nagyon csinos és nagyon mesebeli. És ha nagyon megerőltetem a szemem, akkor még talán itt a felső kis domborulatokban felfedezni vélem a fagyöngy formát. Ha nagyon erősen nézem. A negyedik szépség a dobozban az a Snow Angel nevű luxusfürdő, és ezt nagyon óvatosan próbáltam most megérinteni, mert egyrészt el van csillámporral, másrészt meg tényleg nem szeretném, hogy esetleg valamelyik élből itt elkezdjen potyogni egy kis darab, de ez volt az egyébként, amit Instagramra is lefotóztam nektek, amikor a Lásd karácsonyi eseményén jártam. Ez azért is luxusfürdő, mert olyan különleges összetevők is vannak benne, amitől tényleg a fürdőzést egy maximális luxus élménynek tudjuk érzékelni, mert hogy bőrpuhító Fairtrade kakaóvajjal teli tömböcske ez, amely felolvadva csillogó hótakarót terít a vízre. Nagyon szép ez a leírás, hogy csillogó hótakaró, és egyébként ez valóban igaz, ugyanis ahogy látjátok, itt a hátán a kis angyalkának csillog a töménytelen mennyiségű csillámpor, amivel így be van fedve. A következő a dobozban az a Rub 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 nevű Shower Scrub, azaz egy zuhanyzáskor is használatos, vagyis zuhany alatt használatos scrub. Tudjátok, radír, így van, radír. Tehát vicces a neve ez a Rub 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 név, és egyébként ez így néz ki. Egészen kék, egészen kék. Érzem benne megint ezt a narancsos, citromos vonalat, de van itt még valami, van itt még valami. Aha, ez a jázmin virág lesz. Igen. Esküszöm, hogy tisztított az orrom. A dobozban van egy kis masszástömb is. Egy kicsit beborították már a csillámporok, illetve a termékeknek a kis por darabkái, de ezt leszedve. Ez egy igen nagy méretű, igen, méretű masszástöm, és egészen addig én megmondom őszintén, hogy nem nagyon tudtam mit kezdeni ezekkel, amíg át nem éltem a Lush Spa-ban egy masszás élményt, amihez ezeket a masszástömböket is használták. Valamiért a masszás szó az én fejemben az a luxussal kapcsolódik össze, és korábban azt gondoltam, hogy maga ez a masszázs élmény, ez csak egy mondjuk egy ilyen szalomban érhető el, vagy ez egy ilyen nagyon luxus dolog, amit mondjuk én nem biztos, hogy megengedhetek magamnak. Aztán így koppant az egész, hogy Jézusom, nagyon nagy fogalombeli problémák vannak itt az agyamban, ugyanis a kezemben van egy masszástömb, amivel magát ezt a masszázs élményt én bármikor rekreálhatom, vagy valaki más ugye rekreálhatja számomra, és nem tudom miért van ez, de amikor ezt így letisztáztam az agyamban, illetve ugye részt vettem a Lush Spa-s kezelésen, akkor utána jöttem rá, hogy én komolyan eddig ezt így kihagytam az életemből. Szóval nagyon tudom javasolni nektek a masszástömböket. Próbáljátok ki! Az utolsó előtti termék a dobozban pedig ez a fürdőbomba lenne, aminek Tiszti Toszti a neve, elég kis vicces. Szerelemre bájolva ez a meghatározása, és különböző kis növénykék vannak beleépítve. Mindjárt meg is nézzük, hogy pontosan mik. Na, ezt a leírást nézzétek! A Tiszti Toszti ihletője egy középkori szerelmi bájital. Szeret, nem szeret. A 7 valódi rózsabimbóval megtűzdelt fürdőgolyó rabul ejt a nőszírom rózsa és citromvirágos illatával. Amikor a fürdővízbe teszed, biztosan rögtön beleszeretsz a muskátli, a jázmin és a rózsa varázslatos illatába. A rózsaolaj megnyugtatja a megtört szíveket is, az aromaterápiában jókedvre derítő illatként tartják számon. Azt, ami csoda sztoria van! Szóval egy szerelmi bájital ihlette, és konkrétan látom benne a kis rózsabimbókat. Ez nem semmi. Végül, de nem utolsó sorban a dobozka legkisebb lakója pedig a Magical Moringa nevű archidratáló. Ez egy elég kis pindurka kis valami. Megpróbálom kinyitni. De annyira, hát nem is tudom kinyitni. Várjunk, ezt most tekerni kell, vagy csak fel kell pattintani? Tekerni, oké. Ó, ez aztán meg van pakolva, éppen csak, hogy be lehetett zárni a
kis kupakkal a dolgot, és ahogy így megérintgetem, egy krémes illatban megint ezt a narancsos jázminos vonalat érzem. Persze nem biztos, hogy pont ez az összetevő, de én most hirtelen ezt az illatot éreztem meg. És egy vastag textúrájú, krémes hidratálóról van szó, de ahogy itt a kezemen próbálgatom, nagyon sejmes, ilyen silky végeredménye lesz, és nem érzek semmiféle ragacsosságot, szinte már benn is van a bőrömbe. Hát ez nagyon aranyos. Szerintem ezt beteszem a táskámba. Nos, kiürült az én kis kuglóformám, már csak a kis kukacok maradtak itt az alján, de azt kell, hogy mondjam, ez egy nagyon szép kis ajándék, amit el tudok képzelni bármilyen ünnepre, szülinapra, névnapra, vagy akár karácsonyra is, hiszen ennek kifejezetten karácsonyi vonatkozása van. De még mielőtt elköszönnék, szeretnék mutatni nektek néhány érdekes sminkterméket is, amit az Oxford Street-i lásüzletben fedeztem fel. Ezek egyelőre még nem kaphatók itthon, de annyira érdekesnek tartom őket, hogy egy pár szó erejéig szeretném megmutatni nektek, hiszen lehetséges, hogy a közeljövőben nálunk is elérhető lesz, vagy esetleg aki éppen Londonban kirándul, és esélye van esetleg arra, hogy élőben is megnézi őket, legyen valami képe arról, ha meglát egy háromszöget, hogy mi akar lenni az a háromszög. Mert hogy bizony, a Lush kreált olyan kis háromszögeket, illetve talán mondhatnánk személyi krétának is, amelyek valójában szemfestékek. A mai videóban az aranyszínűt tettem fel a szemhéjamra, ha látjátok itt az aranycsillogást, mert hát igen, ezek szemfestékek. Nagyon érdekes számomra, hogy egy szemfestéket konkrétan így meg tudok tapintani. Tehát ez valóban nem az a vonal, amit mi átlagosan ismerünk, vagy ami az eszünkbe jut, hogyha a szemfesték szót meghalljuk. Nos, ezek egy kicsit ilyen keményebbnek tűnő tömbök, amik nem olvadoznak a kézben, nem történik semmi, max. Egy-két csillámpor kerül a kezedre, de ezeknek a kis hegyes sarkával elkezdheted színezni a szemedet, vagy akár a tested bármely részét, hogyha szeretnéd, mert hogy ezt nem csak akár szemfestéknek, de test dekorálónak is lehet használni, és ahogy látjátok, néhány egyszerű kis mozdulat segítségével már kijön ez a gyönyörű, intenzív, erős, aranyszín, na, csak ki tudom nyögni, szóval aranyszín. Én ezzel könnyedén színeztem be a szemhéjamat, az egyik szememen primer fölé tettem, a másikon csak úgymond simán, én azt érzékeltem, hogy a primerre egy kicsit nehezebben kezd el fogni a kréta, mint úgymond a sima oldalra, de aztán amint beindult, úgymond a festék, gyönyörűen tudtam felvinni, könnyen el is tudtam satírozni, igazából kipróbáltam az ujjammal is, kipróbáltam ecsettel is, és mind a kettővel könnyedén működött. Most nézzük meg az ezüstöt is. Aha. Olyan az egész, mint hogy egy ilyen vékony kis védő bevonat lenne rajta, de ez amint lejön, már is megindul a szín, és ahogy látjátok, gyönyörű színekről beszélünk. Tehát nagyon elegáns, maga a termék egyébként krémes, és ahogy megszárad a szemeden egy ilyen nagyon, nagyon luxus érzetet ad. Tehát kényelmes viselet mindenképpen. Több színben is elérhető egyébként, de amikor én gondolkodtam, hogy szeretném ezt bemutatni nektek, mindenképpen egy klasszikus vonalat szerettem volna megragadni az aranyjal és az ezüsttel. A következő érdekességnél én is dobtam egy hátast. Hát ilyet még én nem láttam. Mutatom. Ez kérlek egy rúzs. Méghozzá egy mini rúzspaletta. Három különböző szín található ebben a kis négyzetben, aminek a közepén van egy kis lyuk. Ehhez mindössze neked csak egy rúzs ecsetre van szükséged, és kikeverheted a saját színű rúzsodat. Mekkora ötlet! Eszméletlenül jól néz ki, és nagyon megtetszett, amikor az üzletbe ezt felfedeztem, ugyanis azon túl, hogy használhatod mind a három különböző színt, jó, most nyilván a fehéret nem fogod használni, csak úgy rúzsként, de akkor tegyük fel ezt a kettőt, használod rúzsként, de ha szeretnéd egy kicsit világosítani, vagy akár szeretnéd egy kicsit sötétíteni, akkor ezzel a hárommal kikeverheted a saját színű rúzsodat. Zseniális ötlet, eszméletlen, tényleg az egész eszméletlen, és én nagyon különlegesnek tartom. A videónak itt a vége, én most befejezem, mert megint érzem, hogy túlzásba estem itt a beszédbe, meg megint nagyon hosszú lesz a videó, sajnálom, de remélem, hogy tetszett nektek ez a néhány lesz újdonságlás érdekességén. Köszönöm szépen ismételten, hogy ezeket a termékeket megismerhettem és bemutathattam nektek.
Hamarosan találkozunk egy új videóban, addig is tessék pezsegni, és legyen nagyon szép napotok, minden jót, sziasztok!